Megfogadta a kormány ajánlását és otthon várja a mintavételt az Erdélyi Magyar Televízió bukaresti tudósítója Herman Endre. Azt követően ugyanis, hogy Ludovik Orbán pénéli elnök bejelentette, hogy önkéntes karanténba vonul a kormány, az újságírókkal is közölték, hogy mintát vesznek tőlük. Nem kívánt fordulatot vett Ludovik Orbán ügyvívő miniszterelnök sajtótájékoztatója. A rendkívüli értekezletet követően bejelentették, hogy az újságírókon is elvégzik a koronavírus teszteket. Noi am cerut 150 de teste, dar evident vor fi testate persoanele care sunt, inclusiv dumneavoastră. A későbbiekben közölték velük, hogy mintát vesznek mindazoktól, akik ma részt vettek a pénéli ülésén, illetve jelen voltak a kormány épületében. De azoktól is mintát vesznek az elkövetkezőkben, akik az elmúlt héten részt vettek a parlament, a kormány, illetve a Kotrocsányi palota eseményein. Azok az újságírók. Akik... Köztük van kollégánk is, Herman Endre, akit telefonon kerestünk meg az ügyben. Valószínűleg még a mai nap értesítenek minket, hogy mikor, illetve milyen formában végezzük el azt a tesztet. Addig az időpontig ellenben itthoni, úgymond karanténban vagyunk, mindannyian itthon maradunk, nem megyünk ki a lakásunkból, betartjuk ezeket az intézkedéseket, illetve várjuk a kormánynak a következő döntését. A kormány közlése szerint az egészségügyi igazgatóság szakemberei felkeresik az érintett újságírókat és otthonukban vesznek mintát tőlük.